Hát én gyűrűket veszek. A játék helyett. Jó. Most figyelj, kell gyűrű a kezeimre. Így, már tiszta Manuel vagyok, bazd meg. Mi vagy? Manuel. Manuel? Ha úgy Mindenki sok érzem gyűrűje magam. van? Aha, annak is tele vagy gyűrűvel. Meg gyaklánc. Azt is Kaját veszek magamnak, mikor csak láncot. lesz Face Lokapanterről leszek. Reveal? Mikor lesz Face Reveal? Matti, kezdjük. Már rég elkezdtem. Lövöldözni akarok. Szia, Kobra! Szia, Amúgy az a Kobra. Chris is jött volna. Azt még nem jött. Várjatok, már megint nem hallok senkit, ez nem jó. Na, nézzük meg. Pillanatot kérek. Júj! Ja, Hát jó. megint nem hallok senkit, fasza. Ne ordítsál már, amúgy lejjebb veszem a hangod. Hol a gecibe van ez a rákos izé? Ez a fos. Nem találok bele abba a izéba már. Nem már. De várjatok. Szia, Kukás Panda. Na, most már hallok titeket újra. Nem lesz ma Stumble. Köszönöm, Kukás Panda. Nagyon cuki vagy. Ezt megjegyeztem. Mit? Mit küldtél? Én Neked mit annól köszönjek küldtem meg? Én annól küldtem neked. Én mindig nem mindenkinek tetszett, megköszönöm. De nekem nem így köszönted meg. Ezt megjegyzem. Nézd, de még válogat is hallod. Kuka. Mindjárt megy a kölyök a kukába. Nem igaz? Na, én mi lenémította magát. Kakajó, tiszi. Igen, lenémítottam magam. Nem kérdeztem, mondtam. Úgy is hall minket. Amúgy. És az baj. Nem. Enyém a Reina. Metti, azt ne választod, mert már nem tudod. Mert befoglaltam. Nézd, Én hamar be kell foglalnom. Na, ti túl gyorsan izéltem, hogy láttél volna a Sage-el, csak én Killjoy-el akartam, csak túl gyorsan választottam, úgyhogy ja, bocsánat. Ez kifogás. Hát ezt legyőzzük, simán. 165-ös van velünk. De nem biztos, hogy jó. na igen. Netti, nézzek a crosset hányas szintű? Meg a Kukás Pandát. Látom. És? És te 8-as szintű vagy. Nem, vagy... Majd feljössz, Netti. Ne sírj. Ne sírj. Köszönöm, Kobra. Szeretlek. Nem tudom még, hogy mikor lesz Tumble, de Discordra mindenféleképpen ki fogom írni. Fogalmazd már át, Kobra, mert ez olyan, mintha engem sértegetnél. Remélem, hogy nem. Szar a netem. Fogalmam nincsen. Nem rémlik, hogy ismernélek. Netti, neked már betöltött? Nem. Na jó, akkor jó, megnyugodtam. Ő ráment. Oké. Nekem néha szokott olyan csinálni, hogy csak az első kör után dob be. Ide. Nagyon jó. Az első kör után? Igen. Mit nyomjak? Mindjárt beindítom a TikTokot, komolyan mondom. Na, így már sokkal jobb, Kobra, köszi. Van ilyen szemem. Nem rémlik. Netti, Hm? milyen fegyvered van?
Nem mindegy. Ez a izé. Mi között van hozzám, ilyen fegyverem van? Hagyjál már végig. De nekem érdekel a fegyvered. Hagyjál. Ne! A fejedbe lövök egy, ezt megtudod, hon vagy. Disconnectel. Gyere ide te. Elvileg újra itt vagy. Jó van, de disconnectel. Te ezt el fogod játszani jó párszor. Hát ez nagyon jó lesz. Itt vannak. Ott vannak, ott vannak, ott vannak. Tanában van. Úr is. Análom vannak, aha. Legyél. Úr, Próbálkozni lehet. Spike planted. Úgy! Nem is lősz fejbe, ott meghalok. szia harkály, ugyan már? Ne hülyéskedj. One enemy remaining. Na már van egy killja a crossot. Csak én nem hallom a crossot. Le van némítva a Noémi még mindig. Reloading. Igen. This one is Nem baj, az jó van az úgy. Don't worry. I'll kill Nem értem. you. Nem tudok nemet venni. Még akarok nemet venni. Nem kötelező rám költeni a kis pénzecskédet. Ne aggódj. Neti, te hova mentél? Persze, Toci, következő körben nyugodtan becsatlakozhatsz. Na, akkor most akkor nem random ember. És akkor meg leszünk öten. Ja, jó. Meglennek. Jó lesz így. Miért akar új nevet? Nem tudom, nem akar új nevet. Hol vannak, hol vannak? Neti, maradj itt. Tanában vannak meg. Hun lőnek? Mi van? Hun vagyunk. Itt vannak, ahol én vagyok. Itt Te hun vagy? Itt állok a ablakon. Igen, jöhetsz a hívásba is, de nem vagy fönt a szerveremen, gyere föl. Kicsoda? Toci, De fönt van. Biomba van a... Mi, Toci? Hol? Fönt. Hát halljak meg, hogy fönt van. Biztos, hogy nincs. Fönt van, nézd. Lerakták. Spike planted. Kit lőd? Fent van. Nem. Nem, most írja, hogy ki van tiltva. Mi? Ki van? Ó. Oké. Későn mondtad. One enemy remaining. Nincs ki. Na, mindjárt várjál. De mi a eredeti fiókolt? Már várjál. Akkor lehet, hogy nekem vagy letiltva, nem? Reloading. Még szétlenni a Reloading. Look your Aha. enemy in the eye. It Nekem helps voltál with letiltva. accuracy. Feloldottam. Gyere fel akkor. Jó vagyok. Ezért nem tét le a TikTok, igaz? Te meghívod. Szerintem az án lesznek. Nem küldtem be, nem vagyunk barátok. Aha, ott lesznek. Spike planted. Mi? Úgy rohadjon meg. Ott lesz, ott lesz. Ott van. Nem vagy ott az be, csak... Nem mentem. Ott volt, igen. Ott volt. Ott volt. Element. My ultimate is ready. Szia, Axel. Szia. Last player standing. Szép. One enemy remaining. Ó, de hülye. Last Kölcsön. round in the half. Mire köl neked az a gem? Most gyorsakat megyünk? Igen. Igen, 5-ös. Ja.
lőszert ne használd, de neki. Hm? A lőszert ne használd, de meg. Én nem lőttem. Itt vannak, Án. Ez a crochet. Án vannak. Jövök. Indulok. Neki meghal? Nem. One enemy Most haltam meg. Én megöltem egy embert. Ide. Ügyes vagy. Kifolyott 3. Szerverről? Na várj akkor. Switching sides. Gyere, intézem. Stand tall. We are Valorant. Visszavontam. Mi az, hogy itt vagyok? Miért eddig hol volt? Ja? Jó, hogy téged kerestek. Jó van, nem értettem, mi az, hogy itt vagyok. Hoppá. Enemy spotted A. One enemy remaining. Reloading. Flawless. Az igen. Reload. We crushed them. Match point. Hey, I like this game. Add ide a tüskét. Hogy adom? Kukás csirke. Mit fújkálsz te? Let's keep it rolling. Az miért színes? Ja, mert izé van benne. Valami mag. De shit! Itt jönnek ketten. Majd Discord szerveremre fogom kiírni mindig, hogy mikor milyen játék van. Variable removed. Last player standing. Na, hello. Spike down B. Hello. Hello. Szia! Akkor a vikörbe jöhetek? Jó. Bocs, a háttérbe ér. Barátomnál vagyok, szóval. Jó. Lenémítom magam addig. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Ez mi volt? Istenem. Csíra. I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't. Na, kölyök, add ide. Előbb is meghaltál vele. Nem adom. Na, Mati, parancsolj rá, hogy adja ide. Nem. Reloading. Hát már neki ott. Már nálam De most nem is nála Hát van. hiába. We win. We survive. Spike, please. Az igenis odaadta neki. Reloading. Spike down A. Annyira meg voltam szabva Spike-ra, hogy hát egy kis pisztolyt hoztam. Mit játszanál? Last Mondjad. player standing. PUBG-t. Amúgy, ez nem rossz.
Miau. Na mit? One enemy remaining. Ez meg itt nyávog. Miau. Gúzdák. Attackers win. Szavasz kukás panda. Amúgy a guzguzdák is jó. Vagy tudjátok, hogy még mi jó? Jó, de én telefonon nem. A Hát az Gartic meg Phone. olyan, mint a izé. Scribble. Mizé. Nagyon nem olyan. De olyan. Rohadt. Szinte ugyanaz. Nem, nagyon nem az. Jó Sokkal van akkor. Jó van. Mi nem az? Mondom, Hogy mi van, miről szinte. beszélünk? Miről beszéltünk? Gartic Phone. Ja, az a rajzos? Azt mondtam, hogy szinte Aha. ugyanaz, mint a Scribble. Szinte. Igen, Mondom, szinte. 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 Köszönöm. 9-es szintű lettem, csak mondanám. Mondanám, hogy én meg nem lettem 13-as. Nekem nem sokára megvan. Ja, akkor bejöhetek? Igen. Akkor mikor be, akkor el kell néznem a oldalon, hogy vártok egy perc. Meghívlak, jó? Van, ezt akartam mondani, hogy valakinek megvan? Nekem megvan, csak még Meg vagyok. nincsen mondanátékban. Mindjárt töltök befele, csak hát a gépem kicsit zúg, mert ma 3-at kapott tőlem, szóval kicsit zúg. Háttérzei, sorry, mondom, nem otthon vagyok, szóval az milyen. Egyelőre nem zavaró. Majd szólok. Jó, akkor Én elkusodtam. hallom a háttérszajt. Én nem Ja, hallok semmit. folyó. Értem. Miau. Nem jó a PUBG? Miért nem jó a PUBG? De hát te is azzal játszasz. Lényege a PUBG. Mi? Nem tudom, mi a lényege a PUBG-nak. Ennek értem. Az a lényege, hogy bemegy azt hiszem 100 ember, vagy hogy mennyi, egy mapra, ami folyamatosan kisebbedik, és ugye ki kell nyírni egymást úgy, hogy egy ember maradjon. Az 6 olyan, mint évig a PUBG. 6 évig PUBG-ztam. És akkor közben gyűjtögeted ott a kis cuccaidat. Fegyvereket, meg vannak droppok, autók, meg kell lenni mindenkit, ha nyersz, akkor meg kapsz egy olyan sírkét. Az a lényeg, hogy mindenkit öljél meg, és csak te maradjál életbe. Na, visszajöttem a kibannolásomból. De behívtalak. Jó. Meg is kaptam Crush E. De ne hívjál már Crochet-nak. Szerintem egyébként hasonló, mint a Fortnite. Én azt mondom. Igen, csak nem lehet építeni. Ja, de szerkezetileg szerintem azért hasonlít, Igen. mert ott is ezen az alapon van a Crush játék. E. Ha no build-et indítunk Fortnite-ba, akkor ugyanaz. Nem. Miért? Pepper Arsenal más. Ilyenek, de... Amúgy a mondom, játék hogy- alap az igen. Hasonlít, az is. De nem Ja, mondom, hát hogy hasonlít, nyilván nem igen. mondom, hogy ugyanaz, mert nem ugyanaz, de hasonlít. Náci nem megy. De csak elszívtam a cigimet. Nagyon jó. Error. Most nincsen facecam live-ba. Azt írja, hogy error. Igen. Ja, És most 1 perc 29 másodpercet várni kell. Azt Kukás miért? panda. Ja, mert nem, mi? Az egy óra. Ez mi ez, amit kírja? Nem látjátok mi? Az 1 óra 29 perc 40 másodperc. Valamit a tocira ír ki. Ja, igen, ki lehetetek bannolva, kiléptetek a meccsben, nem lehet kilépni, mert akkor bannolnak. Milyen meccsből? Kiléptél a meccsből. Meccs közepén kiléptél. Én nem, Én? hát, én most léptem vissza a 2 hét után a játékból kb. Én fix nem vagyok kibannolva. Mondom, tocira írnak valamit. Azt mondja, Tényleg, hogy... de most nem értem, hogy miért. 3 órásban kaptam 2 hete. Azt írja, hogy várjál valami... Várjál, most lefordítom, esküszöm neked, várjál. Google fordító barátod. Google Fortnite. Szóval, most jöttem azt vissza. írja, következő tagok aktív sorbüntetéssel rendelkeznek. Sorbüntetés, na várj. Te, De egyszerű bannolásod annak számít. gondolom. Te rendelkezel a 3 sorbüntetéssel. órásban kaptam csak 2 hete. Bro. Ja, várj, ez amúgy ez nem is perc, basszus. Ez 1 óra 28 perc. Na várjál, mondom. mindjárt Igen. megnézzük. Tikkeljetek ki? Mindjárt nézek egy dolgot.
Így próbáld meg elindítani amúgy. Kapott időt, De mert nem játszott. szólod, de amúgy tudok menni. Gyere Akkor vissza. várjatok. Jön a másik dolog. Gyorsan csinálok egy új fiókot mindjárt, akkor várjatok. Addig menjünk egy kört szerintem. Nem lesz annyi, de jó, menjetek egyet. Zsió klient. Gyorsan szakálok egy új fiókot, akkor... Azt írja Kobra, hogy azért kaptál ennyi időt, mert hogy nem játszottál. 2 hete. Valorant, play. Azért is lehet kapni, mert nem játszasz. Ezek szerint. Igen. Az komoly. Hát akkor most ezzel még jobban elveszik az ember kedvét a játéktól. Elmegyek egy hónapra Amerikába, Akkor kapsz 3 év van. Tényleg. Dehogy is. Ami kukás panda, kérsz egy bambuszt? Szia, Axel, köszi, hogy benéztél. Már jól laktam mára. Például nem jelentkezek ki, mert nem tudom a jelszavas az e-mailt. Akkor most megvárva ezt a másfél órát. Akkor még lesz live? Na. Igen. Hogy lehet? Igen? Mi? Másfél óra múlva lesz Valorant live? Nem hiszem. Ó. Azt szed. Szomorú. Azt szed, mert ami nem tudom, mert lettem kibannolva. Miau. Na jó, hát akkor nem zavar az ideket, jó játékot, sziasztok! Szia! Jaj. Szerintem guzgozdákhoz biztos lesz majd egyszer. Jéj. PUBG-t meg nem tudom. Ezt meg kell venni, nem? Nyilván. Ez nem jó a PUBG. Akkor arra te nem jössz! De arra az igaz, inkább Fortnite legyen akkor már. A PUBG. Érted? Csak azért, mert... Miért csak azért, mert... Semmi. De nyugodtan mondjad! De mondjad már! Csak azért, mert Toci azzal játszik? Állandóan? Igen. Nyilván. Nem! Dehogy nem. De ezt tudjuk nagyon jól. Erre nem mondok semmit. Nem kell megvenni? Hallgatás belegizés. Na, majd ránézek akkor. Ez nem jön. De Ez is easy win lesz. reméljük. Szia, kukás csirke. Csike! Ezt már hányszor köszönsz el, Axel, amúgy? De mondom, hogy mobilon nem fogok vele játszani. Miért streamelném? Köszönöm, nagyon aranyos vagy. Privát. Mi privát? Amúgy itt van a live-ban a Tockos. Szerintem nem tudom. Szerintem nincs. Nincs. Akkor nézd meg kukás van. Jó, oké. Mit? Mi? Ó, hát ezt lehet, hogy nyerjük. I'm prepared to die for this mission, though I'd really rather not. Itt vagy? De az ABT-s az jó. Mi bajotok van az ABT-s? Szia, Patrik, jó éjszakát! Köszönjük, hogy benéztél. Mi az a Game Loop? Az valami oldal, vagy mi? De miért a mobilos változatot töltsem le gépre amúgy? Ebben hol a logika?
De amúgy faszészurkálsz le, ember! Szomorodják ki. Hol van a pénzem? Ez most ABC? De jó. Igen. Spike planted. C. Itt vannak, hogy ez. Ucsi, de bújtak. Ott fönn voltak. Ó, nézd oda. Last player standing. Milyen mód? Van. Jó, hát ezt lehet, hogy veszíteni fogjuk. Főleg, hogy kölyök nem tud lőni. De amúgy tud szegény kölyök lőni valamennyire. Pedig szép volt. Lust. Cypher, Ez egy szép dogs in lús my volt. car with microphones. Worse than Interpol. Nem baj, hagyjuk magunkat. Jól vagyok, köszönöm. Kivételesen nagyon jó napom volt, úgyhogy... Jól. De hogy vagy, Harkály? Nati, Igen? hogy vagy? Jól. Kaphatok modit? Hagyjál már. Jaj. Na, örülök, ha jól vagy. De, hogy... Hol vannak? Sehol. Nagyon mit lőttem. Jézusom, mi? Villogok. Jobbra. Szia, sajt. Az igen. Ó. Last player standing. Azt mégis hogy? Ez a Valorant, és nem lesz Stumble. Spike planted. Ez igen. Szia, sábok. Ez mi? Mi ez a kék cucc? Öcsi, azt nem tudod úgyse kilőni. De mi az? Hát az olyan, hogy át lehet rajta ülni, de nem lehet rajta átmenni, és az egyik karakter tudja leidézni. Az olyan, mint az, hogy ugye, hogyha megölök valakit, akkor el tudom szívni a képességét. Ja. Meg például tudok egy ilyen kis szemecskét lerakni. De annak mi értelme van annak a szemnek? Hát egy pillanatra láthatatlan leszel, hogyha kilépsz. Ezt nem is tudtam. OP karakter nagyon, szerintem. Senki nem moderál, drágáim? Én a játékra koncentrálok. Hogy megbújtott a kis genya? Spike planted. My ult ready. Jaj. No charges left. Trevor! My territory, my rules. I have them now. Reloading. One enemy remaining. My ult ready. Changing plans. Reloading. Hát akkor először némi is kobra. Last round before the switch. Nothing will be saved after this. Use it. Szia, szia.
Itt vannak. Szén. Itt, annál. Mi? Annál is? Az jó. Aha. Itt rakták veszünk. Igen. Spike planted. De ugyan. Face your fear! It's me! That's Oh yeah! Monster on the loose! mi ez? Mimicuki. Nem tudom, valami kis lebegő kék fej volt. Mi? Ez nagyon cuki volt. Switching sides. Ja, és ilyen kis zöld szumú volt benne, vagy ilyen Kék. sárgás? Kék volt. De hogy nézett ki? Ilyen Ilyen kis- csöpölőnek az élőlénye. Kis gömb, két szemmel. Aha, igen, az az egyik, annak a zöld hajónak a képessége. És az például hatásreníteni is tud, hogyha azt lerakod, akkor az hatásreníteni is tud, meg lerakni a bombát, de ez ugye egy karakternek a képessége. Úgyhogy ez a karakter is nagyon OP. Haláli. Oké, kobra. Egy már innen! One. Jaj, hol vagyok? Megyek a B-re. Más Ott jobbról jött. jön. Someone is mid. Ez oké! Ez mi ez az állat? Az az egyik izé, de azt le kell lőni, mert... Jó, megnyertük. Hát ez nagyon cuki. Jó, a következőnek a C-re megyünk. Nem nyitok vitát. C-re megyünk. Igen, kopra írt le. Takarodj már innen! Elmondjuk. Ja. Last player standing. Spike down. C. Na, a kölyök ezt már most is vetted. Caught one. Én mondtam. Ők mi a szemben van? Match point. Koncentrál. I can't see them yet, but I can feel Vagy them danger. getting ready. Te ilyen csendberézselős vagy? De jó neked. Arra megyünk, emberek! Na, szép volt. Careful. Majd lefárasztja a gyerek magát. Szia, sebok, jó éjszakát!
Hova rakjam? Ide rakom. Jó, értem. Tudom, ami képet akarod. One enemy remaining. Az 3-as kill volt. Last player standing. Hát gyönyörű volt. Jó. Nem kapott el, megmaradtak a I cuccaim. find them. I kill them. Simple as that. Hoppá. Az most lesokkolt. Hogy? Mi a fasz? Hát ilyen egyszerre 3 embert megválaszol Isten. Na faszér, arra indulsz, nem arra megyünk! Nézést. Reloading. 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 Our spike carrier is killed. Oh, Spike down A. Ah, Someone is A. No, you don't. Last player standing. Lukás, te maradtál egyedül. jó. Defenders win. Szép volt. GG. Még nincs meg a 13-as. Nagyon kevés hiányzik már csak. 13-ashoz. Na, mehetünk. Nekem Reyna az én karakterem, úgyhogy én leszek vele. Jó? Miért van mindenki ilyen csöndben? Miért jött be Levente? Match Nem found. tudom. Levente, csak akkor gyere be, hogyha valorantozol! Mondjuk a cuki hangú. Az kilép. Szegénykét lekiabáltam. Most akkor ezt el fogjuk veszíteni. Beszarom. Mert bőg vagyok mással. És hogy ezt el fogjuk veszíteni, sajnálom. Nem érdekel. Sajnálom. Levente, tessék magát, kitessék. Mibe lettél 11-es szintű? Kobra. Stumble, guys. Van nincsenek is szintek. De vannak. Tényleg? De már 20-as szint vagy. Ja. De az a max, nem? Igen. Hát... Lehet megnyerjük, lehet nem. Kettős, nagyon kettő. Jöjjön, mi van? Csendes üzemmódba kapcsolta magát. Tényleg. Aha. És Te az nem milyen? látod? Hát csöndes. Ja, én azt hallottam, hogy üzenges módon. Nem, csendes üzemmódba. Csendes üzemmódba tette magát.
Jó, tehát üzenges üzemmódba tette magát. Nem. Csak szimplán csöndben van. Jézus. Jaj. Adj magadról életjelet, kölyök. Ja, hogy Discordon, oké. Are you here? Give us a sign. Please. Are you here? Azt tett hozzá. How old are you? How old are you? Barátságos vagy? Mely az angolod amúgy? Egészség. Are you from? Nagyon szeretem az angolt. I respect the guy who Jó élet maga. is pretty cute. Hallott, kedvenc szám. Nagyon szeretem. Ha tudnád, hogy mennyire Befejezted? szeretem. Én? Mhm. Kedves. Jó, mindegy, igen. Mármint a soundboardot. Én nem soundboardoztam. Akkor kinyomkodta! Kölyök volt, mondom. Kis szemtelen. Kölyök Akkor volt. bocsánat. Aha. Igen. Én nem is hallottam, hogy valaki soundboardozott. Pedig ez jobban illik hozzá, szemüveges. Miért? Kölyök Mert szemüveges! Milyen kölyök, ez te vagy? Ja! Úristen! Hozzád meg az Van még egy... Aha, jó, oké. Mondom, hogy Nekem a neon kell. Nekem is a neon, az annyira jó, mert az túl Player gyorsan. standing. Jó. Nem, ez a Spike Valorant. planted. Bro. Killjoy is an offense to my radiance. I'll break her apart. Pedig van 0 killem. A GG. Ez mi? Nem tudom. Who will I spot first? Jó, oké, hogyha 800-an jönnek, nem. Last player standing. Na, gyerünk, kukás. Spike planted. Vigyázz, mindenki a B-nél van. De jó. Gyupadott történjen. Kölyök, te miért nem beszélsz? Couldn't trust my bots. They only malfunctioned that one time, and honestly, she won't miss that finger. He is don't. Nem lesz ma Stumble. Nem hallsz senkit? Akkor mire válaszoltál? Ja. Hú, te. Biztosan live-ba hall minket. Light the way, Phoenix. Érted, Nerti? Értem. Olyat, megijedtem, kölyök. Yes. Spike down B. No. Így, mi legyen. Last player standing. Hogy mondod? Hogy mondod? Azt Gepárd? mondom, hogy gyere. Azt mondtam, hogy gyere. Gyere. Úgyhogy nem mondtam még csúnyát. Spike planted. Too slow. Jó, az már nem sikerült. Ja, Levi. Last round in the half. Don't be cheap. Spend it all before it's gone. Miért az a skined van?
Ki is ellek. Megfordatom benned a konyhakést. Ilyen seggem van ennek a karakter. Nem mondtam ilyet. De tényleg, hogyha így megnézed, akkor így kora van. De nem kell rosszra gondolni egyből. Tudja, hogy megint amúgy a B-re vannak. Nincsenek itt, gyertek. Ez az enemy killjoy. Spike planted. Látja ebbe a körbe. Ha ide belépek. Jó. Vigyázz, Nati, vigyázz rajtad, rád ugrott az a szar. Mi? Mindegy. Placing alarm bot. Kill my bot. Jó, oké. Turret out. Turret destroyed. Last player standing. My ultimate is ready. Rabulást, kobra. Basszus. És még meg is öl. Switching sides. Match point. They're just batteries. And I need a recharge. Nati, neked még 0 killed van, húzz bele. Nem. Megyek a B-re. Gyertek a B-re, emberek. Lukás panda. No, azért. Nem sikerült rá, nem sikerült rá. Ikára meg elmegy. Jó. Akkor folyok, szeretnék. De most komolyan Nati elment. De jó. Ott. Jó, akkor mi menjünk az arra. Itt, hátulról jöttek. Spike down, attacker spawn. Last player standing. Hátulról jöttek. Na gyere, Nati, most megfutolhatom a kíneket. Hát ez... gyors vereség volt. Jaj. Mi az? Mi jaj? Vettem egy levegőt. Ja. Mi az, hogy te lettél az MVP-t? Nem baj. De baj. 13-as lettél. Igen. De ez igazságtalan, hogy én előbb láttam 12-es, mint Lukás panda. Van egy így? És ugyanannyit játszottunk. Nem. Majdnem olyan. Go. Let's go. Válasszál már, kölyök! Nyilván meg itt hülye. Csak a szoki. Mi? Csak a szoki, a nyulam megint hülye. Ja. Túl profi. Ez fasza. Együtt leszünk, kobra. Ellened nem megyek. Tessék?
A Kobrának beszélek, hogy mondom, akkor együtt leszünk ellene, nem megyek, hogyha annyira profi PUBG-be. Ja. Ugye, hogy amúgy a Neon az milyen jól néz ki, Netti. Ez nagyon-nagyon néz ki. Én amúgy őt akartam, csak tockos lebeszélt. Mit bánok. Miért hallgatsz rá? Hát... Mert ő már több ideje játszik. PUBG-be? Kobra. Ja. Hogy mit Kobrához. Aha. All this for some Radiant, eh? It's mad. Let's get it and be done. Gyerünk emberek, hova szeretnénk menni, megyünk a B-re. De amúgy miért vagy Igen, tökéletes? utolsó kör. Miért vagy tökéletesen? Miért nem? Hát de rossz, hogy csöndbe vagytok. Mennyi az idő? Mindjárt 10. Megforgatom benned a konyhakést. Hihetetlen. Hihetetlen vagy te. Te. Nem tudom, miről beszélsz, Kobra. Shadows traveling. Careful. Reloading. Last player standing. Jó, na nem baj. Netti, itt vagy? Their jet has nothing on me. I got her. Ez idiók vagyunk. This is gonna be fun. My ult's ready. They will cover. Ott megbújtam. Spike down A. Ment, hogy... Enemy down. Careful now. Bunch of guys, eh? Kölyök, ne adjon, nem bomba. Last player standing. Spike down A. Én... I'll outshine all their radiance. Kell a hazudás. Reloading. Hogy idézed azt a gömböt?
Igen. Az jó bátor volt. Kitől? Hát, hogy oda beugrott. Ja, hát no. Ez is már hol rakja le? Target down. Értem. Careful now. One enemy remaining. My ultimate's igen. ready. Szép. Júj. B. Most már futok, hogy megmaradjanak a cuccaim. De még nem fog elérni. Az komoly. Miért az? Megölték a Last round csákot. before the switch. Spend everything. Na, a kölyök. Careful. Reloading. Jaj, én meg végig kölyököt furkáltam, amikor netit szerettem volna. Mert hogy Ott vannak. Plant the spike. Szép. Faragudok. Spike down. Spike Ott. Nem lesz Fortnite. Last player Az standing. igen, milyen OP. Ezért jó. Szerintem, nem tudom. Switching sides. The enemy only looks composed. Their hearts tell a different story. Majdnem sikerült kölyök fejére leadtam. Lecsúsztam. Újkerek. I will be their nightmare. Cover going out. Aha, ott. Reloading. Aha, jó, oké. Last player Aha, standing. jó, oké, nem bírok célozni. De ti itt vagy? Csak olyan csöndesek vagytok. Tukásponda. Match point. I'm amped. Let's Te go. is itt I vagy. got things to do. Mindenki. I must hold together. Enemy spotted.
B. Reloading. Jó, Spike szép planted. azért. No. Careful now. One enemy remaining. Last player standing. Attackers win. Nem, Dávid. Na, köszöntem szépen mindenkinek a figyelmet. Jó éjszakát!